Köszöntöm nézőinket! Önök a Rábukozi Televízió híradóját látják. Megkezdődött a csornai polgármesteri hivatal melletti rendezetlen terület felszámolásának második üteme. A munkagépek nekiláttak az elbontásnak. Hamarosan megszépül a belváros ezer része is. A tervek szerint zöldövezetű parkolók lesznek kialakítva lakók számára. Ősszel már áramot termel a Szili naperőmű. A beruházás alapkőletételén Kaproncai Ferenc ügyvezető elmondta, a napelempark körülbelül fél megawatt teljesítményre lesz képes. Ez egy fél megawattos, 500 kilowattos, ugye, vagy fél megawattos teljesítményű naperőmű. Ez az a feltáplálási oldalt jelenti, tehát a 22 kilowattos feszültség, amit a hátunk mögött megy, arra maximum ennyit engedélyez az EON feltáplálni. A másik teljesítménye pedig a napelemeknek a teljesítménye. Az ennél az a célszerűen nagyobb legyen, mert közben veszteségek vannak, illetve reggel, mikor elkezd sütni a nap, akkor még nincs csúcson. És azt úgy terveztük meg, hogy a napelem park teljesítménye az 20%-kal nagyobb, tehát 605 kilowattos a napelem parknak a teljesítménye. Ez az éves termelés, ez úgy lehet mondani, hogy 250-300 családnak az éves villanyfogyasztását fogja megtermelni. Mennyi napelemmel? Igen, 2200. Tehát 2200 napelem fog ide kerülni a hátunk mögött lévő tartó rendszerre. 400 darab cölöp van leverve, és azon lesznek a tartóasztalok. Honnét szerzi be a napelemeket? Német cég az, aki ezt a Vinaico napelemeket vesszük. De természetesen, hogy hol gyártatják, az ország, világ másik felén is lehet, tudjuk, hogy sokat gyártanak Kínában és a olcsó munkaerő, de ma már nem az a kérdés, hogy melyik országban, hanem milyen minőségbiztosítási rendszer felügyelet működik ott, csinálnak. Mi lesz a megtermelt energiával? Hova kerül? A megtermelt energia itt a hátunk mögött megy egy 22 kW-os feszültség az útnak a másik oldalán. Ott, ahol az út vége van, tulajdonképpen ott lesz egy transzformátorállomás, és az út másik oldalán lévő oszlopra lesz feltáplálva, tehát az országos hálózatba fogunk betáplálni. A Magyar Villamosművek térképén, ahol rendezik az erőműveket és újasztást, ott megjelenik egy pont, ott ez egy erőmű lesz, ami szél határával lesz, és azt is az országos rendszer tudja irányítani, akár lekapcsolni, ha valami olyan ok lenne, ami miatt le kell kapcsolni, azt is meg tudja tenni. Hát ezt egy jó héttel ezelőtt kezdtük el, tehát viszonylagosan egy olyan gyakorlott csapat végzi, olyan cég, aki gyorsan és szakszerűen el tudja ezt készíteni. Hát a terv szerint most vagyunk ugye július közepén, hát egy hónap múlva de augusztus végére összeáll úgy a rendszer, hogy már áramot fog termelni, de akkor még utána egy hónap próbaüzem következik, amikor összehangolják az EON mérnökei, a mi mérnökeink azt, hogy a rendszer tényleg jól működjön, megbízhatóan, pontosan, és akkor utána fogjuk megkapni a működési engedélyt, és akkor lesz az, amikor ténylegesen már a rendszerbe táplál az erőmű. Hát ez bizony október környékére satszolom. Lengyel Oszkárné polgármester elmondta, a falunak közel 500 000 forint iparüzési adót is jelent a beruházás. Igazándiból csak a területet kell majd rendben tartani, védelemre nem szorul, ha csak biztonsági szolgálat nem lesz majd itt. De az iparüzési adó az a lényegesebb dolog, ezt a Ferivel megállapodtunk abban, hogy az iparüzési adónak egy bizonyos részét a Kaproncai Alapítványba fogjuk befizetni, hogy abból az alapítványból aztán a SZIL tehetséges gyermekeit tudjuk támogatni. Tehát duplán jól jön a falunak ez a beruházás. Azon kívül nagyon fontos az, hogy aki itt elmegy, látja ezt a napelemparkot, és talán felfigyel majd jobban SZIL-ra, és esetleg egy újabb beruházás is jöhet ide, ami majd több munkahelyet teremt. Bízunk benne, hogy ez sikerül. Feri nagyon nagy erővel neki fogott ennek, és biztos vagyok benne, hogy végre is fogja hajtani, hiszen még eddig, amihez hozzáfogott, azt meg is tette, megcsinálta. Csak gratulálni tudunk neki.
körülbelül 2-3 hónap múlva már működni fog ez az erőművi cél határában. Körülbelül mekkora az iparűzési adó? Valamilyen számításokat végeztek-e? Hát előzetes számítások voltak, a kezdeti időszakban talán egy 500 000-hoz közelítő iparűzési adó várható, de aztán később ugye a feltermelések során ennél valószínűleg, hogy valamivel több is. Most a biztonság kedvéért nem nagyon számolunk ennél többel. Köszönöm. A Kapuváron terjedő mendemondákkal ellentétben Hárnyi György nem indul országgyűlési képviselőjelöltként a 2018-as parlamenti választáson. Kapuvár polgármestere Gyopáros Alpár országgyűlési képviselőt támogatja. Ugye az emberek általában két dologgal akarnak a többiek közül kitűnni, vagy a pénzükkel, vagy az informáltságukkal. Na most pénzt azt ugye nehezebben szerez az ember, azért vannak bizonyos körök, akik a jól informáltsággal, ugye ez a biztos forrásból tudom című fejezet, azt az a biztos forrása sehol sincsen. Hadd mondjam el, és hadd jelentsem ki, hogy nem pályázom országgyűlési babérokra. Az én jelöltemet és maximálisan támogatott jelöltemet úgy hívják, hogy Gyopáros Alpár jelenlegi országgyűlési képviselőnk. Én azt gondolom, hogy kialakult az elmúlt időszakban közöttünk egy olyan munkakapcsolat, amely én azt gondolom, hogy a város javára szolgált mindenképpen, és én képviselő urat ezen az úton maximálisan támogatom mindenféle téren. Sokszor kapom azt a kritikát, hogy nem nagyon látják a városba a képviselő urat. Hadd mondjam, hogy ugye ez a tipikus a látszat című fejezet, de hadd nyugtassam meg a kapuváriakat, hogy képviselő úrnak több mint 70 településen kell a feladatait ellátni. Ha ezt csak egy napot veszünk egy településnek, akkor már majdnem egy a fél éve elment ezzel a dologgal. De hadd nyugtassak meg mindenkit, hogy én személy szerint képviselő úrral napi kapcsolatban vagyok. Tehát nincs Kapuváron olyan mozdulás vagy dolog, amiről azonnal ő ne tudna. Nyilvánvalóan ez egyrészt abban is, hogy mindig kéri azt, hogy jelezzem neki azt, amiben ő segíteni tud. Ezeket maximálisan még meg is kaptuk az elmúlt időszakban, és minden kapuvári dologról tud, ami fontos, amiben ő neki kompetenciája, és olyan dolga van, amiben esetleg el kell járnia. Tehát én megnyugtatom a kapuváriakat, hogy én azt gondolom, hogy képviselő úr mindent megtesz a városért, ezek a pályázati eredmények is, én azt gondolom, ezt szépen mutatják. Ugye most lehet, hogy ebből szövődbe elindult egy másik dolog, illetve ebből adódóan, aztán egy másik vonulaton is, hogy a polgármesterséggel kapcsolatosan, ugye az van, hogy én vagy országgyűlési képviselőnek megyek, vagy nyugdíjba megyek. Na hát hadd mondjam, hogy a országgyűlési képviselői babérokra nem pályázom, és azt hiszem egyértelműen elmondtam, hogy én kit támogatok. Nyugdíjban még sajnos még nem mehetek, úgyhogy még arrébb van. Tehát itt ez a hír sem igaz. Ilyen szempontból ugye már meg is nevezik a jelöltet, hogy ki lesz a polgármester jelölt. Hadd mondjam, hogy a dolgok nem így működnek. Tehát én azt gondolom, hogy a polgármesteri tiszt az nem egy királyság, és nem úgy történik, hogy kinevezem az utódomat. Először is még több mint 2 év van a ciklusból, és hadd mondjam, hogy a jelölteknek egy nagyon komoly szűrő rendszeren kell átmenniük. Nyilvánvalóan én azt gondolom, hogy minden szövetség vagy pártszövetség, amelyik a jelöltjét felállítja, ugyanezt csinálja. Tehát az nem úgy történik, hogy kinevezzük, hogy na akkor te leszel a polgármester jelölt. A másik meg én mindig azt mondom, hogy a polgármestert azt úgy válasszák, és nem kijelölik. Tehát itt nagyon-nagyon sok dolognak kell még addig megtörténnie, amíg majd 2019-ben azt fogjuk mondani, hogy na, ki lesz a következő választása, önkormányzati választása a polgármester jelölt. Tehát én azt kérem mindenkitől, hogy ne üljön fel ezeknek a mendemondáknak. Nyilvánvalóan van egy érdekcsoport, akinek az az érdeke, hogy minél jobb, minél megosztóbb hangulatot csináljanak a városba. Nekünk meg az a feladatunk, hogy jelen pillanatban ezt a 2 évet teljes mértékben előnkhöz képest végig dolgozzuk,
nagyon sok feladatunk van, nagyon sok minden lehetőség van a város elé, amit kifogunk, és így mondom, hogy nem lehet, hanem hogy kifogunk aknázni, és 19-ben el fogjuk dönteni, hogy ki lesz az, aki a méltó lesz arra, hogy a polgármester jelöltségért elinduljon, illetve a választásokon elinduljon. Nyári tábort szervezett az Egyesített Szociális Központ. Farkasné Horváth Gertrud intézményvezető elmondta, egyebek mellett agyagozhatnak, és kirándulni is fognak az elkövetkezendő napokban. Ma egy fazekasunk van itt, aki már ottként korongoznak a gyerekek. Holnap kirándulni fogunk Csöngére. Vörös Sándor Múzeumot tekintjük meg, és ott kosarat fonnak a gyerekek egy idős néni segítségével. Szerdai napon az Axia Kft-t fogjuk meglátogatni, és az ő tevékenységükről beszélnek nekünk. Majd csütörtökön szalmából fonunk kis szívecskét, egy hölgy jön le hozzánk Győrből. Pénteken pedig a játék és a heti összefoglalás, a hét összefoglalása történik. Hány kisgyermek vesz részt a táborban? 17. Jobbára belediek? A többsége beledi, egy-két külsős településről is. Sikeresen szervezték meg idén is a Globusz napot. Zsírai Dénes képviselő elmondta, ez volt a 19. alkalom, hogy a Hárspa és az Ifjúság utca összefogásának köszönhetően sportrendezvényeket, valamint veterán motor és autó felvonulást szerveztek. Két utca 1980 és 92 között épült, tehát jó részt egy korosztályú emberek építették a házakat. A két utcában közel 100 ház van, 1990-es évek közepén, amikor szóba került, hogy játszóteret építsünk, a legidősebb gyermeket beleszámítva, aki 20 éves volt, 122 gyermek volt. Ezért mindenki szívügyének érezte azt, hogy itt legyen játszótér. Jó szívvel engedték ki az elkészült játszótérre a gyerekeiket, tudták, hogy jó helyen vannak, közelben vannak, és mindenki jó szívvel vett részt a játszótér felépítésében, majd később pedig az évről évre megrendezett Globusz napnak a szponzorálásába. Ugye a Globusz naphoz csatlakozik a rendőrség is, hiszen tavaly is, de korábban is nem csak a helyi rendőrök voltak itt, de hát amint látom, eljött az autópálya rendőrség egyik komoly gépjárműve is. Igen, természetes, hát egy jármű bemutató, jármű felvonulással zárul, aminek a biztosítását a helyi rendőrös biztosította. Két vagy három éve felajánlották, hogy a győri kapitányságnak a modern gépeit is bemutatóra idehozzák, ezt így is, meg is tették, amit nagyon köszönünk. Mindig nagy sikere van a TT-nek, a BMW motorkerékpárnak, szirénáznak, a gyerekek boldogan ülnek bele a modern gépekbe, úgyhogy köszönjük szépen a helyi rendőrös vezetőinek, dolgozóinak és illetve a megyei kapitányságnak is a közreműködését. Balaton, Magyarország egy ikonikus földrajzi egysége, és Balaton akaratja a Balaton kapuja, tehát legközelebb van Budapesthez, és nagyon büszkék vagyunk arra, hogy Magyarországon elsőként egy települési közvilágítási rendszert úgy sikerült megújítani, hogy az nem csak takarékos, hanem intelligens. De ez nem minden, mert ez egy platform. Ez egy olyan, mint egy Lego alaplap, és minden olyan intelligens funkciót, amelyet jövőben a település igénybe szeretne venni, mik ezek, légszennyezésmérés, forgalomszámlálás, akár parkolóhelykeresés, de bármi, ami idézőjelben egy oszlopra fölrakható érzékelő, azt ez a rendszer kezelni tudja és kezelni fogja tudni. Kiemelten fontosnak tartjuk, hogy minőségi közszolgáltatásokat nyújtsunk az itt élőknek és a hozzánk látogató turistáknak. Ennek egyik fontos eleme a közvilágítás, és ezért is döntött tavaly a képviselőtestület amellett, hogy a közvilágításunkat megújítjuk, és Európában egyedülálló új, smart, intelligens, irányítható közvilágítás felé fordultunk. Balaton akaratján az EON Energiakereskedelmi Kft. És az EON DSO együttműködésében korszerű ledes lámpatesteket szereltünk föl. A 787 darab elavult lámpatest helyett immár 1183 darab korszerű LED lámpa biztosítja a közvilágítást, és teszi mindezt energiatakarékos módon.
A lámpatestek mindegyike antennával felszerelt, így egymással is képesek kommunikálni, valamint a központi vezérlő rendszerrel is, és így összességében egy integrált közvilágítási rendszert képeznek. Reményeink szerint a jövőben ugyanilyen megoldásokat tudunk szállítani ügyfeleinknek, önkormányzatoknak, és már nem csak arra gondolunk, hogy energiát megtakarítsunk egy ledégővel, egy LED lámpával, hanem olyan okosságot tegyünk mögé, ami egy platformot jelent ahhoz, hogy egy smart települést építsünk ki. Hamarosan testközelből is felnézhetünk a világ legjobbjaira, a víz óriásaira. 17. FINA világbajnokság július 14-től. A Híradó után magazin műsorunkat láthatják.